Yu-Gi-Oh! The Movie Battle of the God Cards 2022 in memory of Kazuki Takahashi. Without him, the movie series would never came to life. Or this movie series would never came to life. We will be forever grateful for that. Respect. We're going to see a lot of in memory of Kazuki Takahashi this year, but it's for the best. But anyway, let's go into more positive stuff, like the fact that we've got the Battle of the Gods tournament thing going on. At least I assume it's a tournament. It's a movie studios thing, so it's probably a tournament. They like the tournament arcs, and who can blame them? Tournaments are cool. 2010. Oh, jeez, it's going to take me back. They've been remaking a lot of their old content, so now they're remaking this. Tamás, végre a döntőben fogunk megküzdeni. Lehel? Itt az idő Lehel. Mutasd meg, mit mondta a gyakorló párbajainkból. Nem fogsz csalódni bennem, Tamás. Én mindent beleadok. Akkor párbaj! Good to see you back. Rendben. Lehel, kezd Or for the first time, should I say? Akkor én kezdem. Akkor kezdek is. Kezdésnek lehívom Vanguardot egy dragon, aktiválom a képességét, kidobom vele. So I get to see the first thing that started RODS. Aktiválódik a képessége, ami pedig nem más, hogy lehívhatok egy sárkánytípusú szörnyet a kezemből speciálisan. Az pedig nem lesz más, mint a hűséges Luster Dragonon. A good start. Ezután lefordítok egy lapot hátra. Jól van, lássuk, mit tudsz, Tamás. Átadom a kört. Akkor én jövök. Aktiválom is a polimerizációt, a kezemből összeolvasztok. But I've got one better. Hósárkány, és lehívom Blue Eyes, Trident Dragon. Hey, that card didn't exist in 2010. Ezt a sárkányodat még nem is láttam eddig. Kicsit feltúloztam a paklit, majd meglátod. Támadok, Trident Dragon, the Vanguard. This duel is fake news. Thomas needed to take cards from the future in order to stand a chance against Lehel. He cheated. I'm kidding. Use a Luster. Mutasd meg, mit tudsz. Jöhetsz. Szép volt, Tamás. Akkor ideje, hogy én bizonyítsak. Húzok! Claw of Hermos. Mirage Dragon. Akkor. These aren't gonna help. Lefordított Holobehant egy csapdalapomban. These might. Visszahívom a hűséges cimborát. Térj vissza! Luster Dragon! Felhúzott Claw of Hermos. Társítom a Mirage Dragonhoz. Hey, I've only used Claw of Hermos in the actual RODS. A Luster Dragon. Oh. Így, mivel 7 sárkány van összesen a mező és a temetőbe, a Luster Dragon ereje 6900-ra nő. Micsoda? Ilyen erősek a Yeah, you're one to talk about OP cards. Szép volt. Én jövök. Hát sok mindent tudok tenni a sárkányod előtt, hogy kijátszom a Silver Strike, és így az egyik hósárkányt visszahozom a védelmi állásba. Jöhetsz. Why is the defense red? Húzok! I guess there's a Hát difference. ez nem volt túl sok, így nem fogod egy könnyen megélni. Úgy néz ki, a védekező állásban lévő szörnyed mögött se leszel biztonságban, Tamás. Akkor aktiválom a Fantastina Crush. Ooh, Ez a különleges varázskártya felszerelhető egy normál sárkány. it's gonna do piercing Azt akarom, damage. hogy éppen az. A kártya hatását pedig hamarosan megtudom. Luster Dragon, támad meg a hósárkányát! Átüti a védelmet? Yes, you did. Miért veszítettél életpontot? Ez a varázskártyámnak volt köszönhető, aminek hála így a sárkányom átütött a védelmedet. De a java még csak most jön, Tamás, ugyanis így megidézhetek Red Phantasm Spiral Dragon. Jelenj meg! A varázslatom pedig rácsapolódik, és itt direktbe támadhatok. Úgyhogy a támadás előtt aktiválom a Nutrienzét, és kapok 4000. He should have activated that sooner, but he didn't know the card allowed him to do piercing damage, so it's not really a problem. Ezen az álláson fordítani. Én bízok a paklim erejében. Csak How are the figyelj. cards? Guide me. Kisjátszom húzott lapot. Kidobom Black Castle Soldier, Radiantnek, húzhatok 2 lapot, majd kijátszom az Ancient Rules, és a kezemből leívhatom a harmadik sokkányt, akit fel is áldozok, mint hozzá kijátszom. Majd Telephant Giftet. Then you're gonna draw into Dragon's Mirror twice. 2 újabbat. Meg is van, amit kerestem. Kijátszom! An Ultimate Ultimate Vision. Fusion.
Most a temetőből 3 hósárkányt visszakeverek a pakliba, így le tudom hívni a 3 fejű hósárkány, mivel 3 hósárkányt kevertem vissza, ezért 3 lapot elpusztítok nála. Hogy lejön Ultimate Dragon, vagy elpusztítom a 2 sárkányodat és a Deck Spell. Minden lapom elpusztul, és még lehívod a legerősebb szörnyedet is. Mégis milyen lap az? Ultimate Dragon, támad direktnek! Majd egy lapot szetelek, hogy téged érjen a köröm. Lássuk, ezt meg tudod-e oldani. Úgy érzem, I sense that hell. Az én legerősebb fúziószörnyem erősebb, mint a... Your ultimate fusion monster. Ki kell húznom a... Dragon's Mirror. Ez Nice. az! Aktiválom a kezembe került lapot. Dragon's Mirror! Five-headed dragon. Sorry. Kivonok 5 Five lapot a god temetőből, dragon. És megidézem. Az 5 fejű sárkány! I kind of forgot you had this, I'm not gonna 5 fejű lie. sárkány! It's been a De while. az Ultimate Dragon! Yeesh. Azt hiszem, ez a párbaj eldőlt. Egy kisebb csodára lenne szükséged, hogy innen fordítani tudtam is. What the? Hol vagyok? Tamás, add át a fejlest és menj neked. Hagyjál békén, démon! Nincs szükségem a segítségedre! Darkness. Tamás, minden rendben? Már nem is akarod folytatni? Well, we didn't remake 2 and 3, so De még nálam is van egy lap, ami megment. Én jövök. you should assume I didn't. Játszom. We A didn't. Dragon's Mirror. Vagyis kivonom a temetőből. Well, with that Ultimate face that Dragon, was then. Black Luster Soldier. És megidézem Dragon Master Knight-ot. Nice. Szóval még mindig van egy erősebb szörny. De ugyanakkor a támadás. That's where you're right and wrong. Return for the different dimension. Felé 1 pontért. Az Ultimate Dragon visszajön. Dragon Master Knight támadással 500-zal nő. Dragon Master Knight leüti FGG. Ultimate Dragon pedig kiüti lehet. Pretty sure those were blue eyes in the original timeline, but then again, this is an alternate universe. And hey, it's nice to see Thomas versus Leho in the past. El, várj! Actually, then again, now I think about it, I don't think it was ever shown what monster defeated Leho, just that he lost. volna párbajhoz. Köszönöm. Been a hot minute since I've seen RLGS episode 1, not gonna lie. Fejlesztenem kell még a poklimat. Nos, ebben segítenék is neked, ugyanis hamarosan visszavonulok a párbajvástól. Thomas! De Thomas! miért? Itt That's most bullshit, megnéztem we a all know valóságot it. is. Az indokot nem árulhatom el, de ezt a lapot szeretném neked átadni. Egy kékszemű hósárkány. Why is it a fire De ezt attribute? nem fogadhatom el. Ezek a legerősebb lapjai. Kiérdemelted. Már régóta ismerjük egymást, nekem amúgy is 4 van belőle, és ha már valakinek odaadom, akkor az legyél. I would have loved it if Thomas was like, look, if you're not gonna give it to me, I'll rip it in half right here. A little Seto Kaiba reference. De ha visszavonulsz, mihez akarsz kezdeni az életeddel? Nemrég újra találkoztam egy gyerekkori barátommal, Bencével, lehet nem ismered. Most őt fogom tanítani, elég nagy reményeket fűzök hozzá. Hopefully he'll save the world from the Ezek sacred szerint beasts in the megcsinálod future. az tanítványodat. Far future. Jóval több vagy annál már lehel. Igazi rivális lettél. Or we'll have cards there that Én is. or we won't have cards then that we do now. Tisztelt lehel! Vigyázz a hósárkányom! No, seriously, imagine 2010, but all these cards exist. Ugh. I think the game would be dead. But then again, Yu-Gi-Oh! Has been dead so many times. I don't know. 2 years later. Gosh, this is 2012. What the fuck's a pendulum? Actually, with 2012, I think Z's don't exist yet. Actually, I think Z's do exist, just that they're the brand new Sonic mechanic. God. It was a different time. Nice little house, though. Bence! 1000 éve nem láttalak. Tamás, képzeld, én lettem az idei Duel Monsters bajnok. Mi? Már vége is a versenynek. Making episode 1. Nem volt ugyanaz nélküled. Nem is érzem igazi győzelemnek így. Mire célzol megint? Hiába lettem bajnok. Addig nem fogadom el a győzelmet, amíg téged le nem győznek egy párbajban. Bence, ezt már 1000-szer megbeszéltük, én abba hagytam a játékot. Miért? Verhetetlen bajnok voltál. Zsinóban 3 világbajnokságot nyertél.
És hirtelen abba hagyod és visszavonulsz. I think this is word for word the same dialogue from episode 1. Most is a kártyát. Maybe some edits, but Tudom, hogy már otherwise, mi akarsz. Bence, the main mondtam, hogy part. nem. Á, már értem. Ebben a szinkroidézős időkben a te hósárkányaid semmit nem érnek már, és emiatt nem mersz játszani. This is synchro, Bence, ezt something von makes vissza. new. Húsárkányok mindig is erősek maradnak. Bizonyíts be egy párbajban. Na jó, Bence, most felhúztál, de csak mert beszóltál a húsárkánynak. Egy párbaj. De ha én nyerek, soha többet nem hívhatsz ki párbajra. Don't worry, I'll never challenge you again 7 times is even once. Összerakom a paklim és mer. Készülj. Rendben. Találkozunk a víztoronynál. Hát jó. Alright, you played your Goonies. A párbaj. Ahhoz, hogy átjussak a földre, meg kell találnotok a számomra a legmegfelelőbb gazdátestet, és átadni neki a 3 istenkártyát. Értettem, Darkness nagy úr. Bízza csak rám rá. Ha valaki le tud győzni, miközben irányítom, az valóban méltó ehhez. Neked akartam adni Alexander, te vagy a legerősebb árnyátékos. Obelisket pedig te fogod őrizni Óbis. Megtisztel, Darkness nagy úr. Sniper őrzésére pedig már kinéztem magamnak egy nagyon erős párbajt. Nagy úr, nem Armetyrre akarta bízni? A fivérem nem ért helyet a telepemben. Így ő büntetésből itt marad az árnyékvilágban. Ah, Még we're szép, hogy establishing nem that. csak a szentbestiáim erősen repülő istenkártyát. Velük kellene fordítani a világot. Valóban itt gondolom? Rendben. Akkor tegyük kis érdekessé. Miről beszélsz? Döntsük el egy párbajban, kinek erősebb a papja. Ha nyersz, a szentbestiák hódítjuk meg a világot. Nagyszerű. És ha te nyersz? Örökké a szolgám leszel. Lefokozlak, és hadúrhelyett csak kapuőrző leszel. Micsoda? Where do you think we are? Szentbestiákat? Hogy merítszelek? Hát rendben, rendezzük le egyszerre, és mindenkorra. Just think about how different the universe would be if the Sacred Beast actually did win this. Be like an interesting what if universe, you know? When even those whole things would be like one of those random videos like, what if Tom Austin got the Secret Beast or something, like, you know, it's a random YouTube video or whatever, not really one to actually do in a movie. Then again, we're apparently remaking the first 3 movies, so I don't know. First movie in this, I guess. Kibonolhatnál dolgot, Tunindizel, keresek a kezembe. Érjed, majd egy lapot szetel. Eljössz. Hát jó, én jövök. Ki is játszom a húzott rá Disciple, majd 2 másikat védek a papuból védelmi állást. Állj, aktiválom a szentelbapnal. Awakening of the Sacred Beast, amikor a Sacred Beastot értelemben, mindig megkapom a szörnyet álló gondját, amikor megidézed. Micsoda? Mindegy meniel pontod van, akkor is le foglak győzni. Először is aktiválom a Soul Crossingot, nem targetel, feláldozom hamar. Ooh, nice. Disciple-t, és lehozom Obelisket. Obelisk támadódját megkapom érpontjét, és rabok 4000. Amit most kaptál, azt el is veszitek. Obelisk, támadj direkt! I guess specifically he had a Secret Beast Öröm when végén it szetelek egy happened. lapot, és jöhetsz. Rendben, én jövök. Basically, just had to have a Secret Beast Megidézem, get active azt in the mondjuk first vissza. place. I don't know, I don't play Secret Beasts. Hálem Várász miatt húzok 2 lapot. Réviel, támad meg Obelisket! The Disciple? Szállás alapján Oh, tudom nice. Réviel, vagyis Réviel 200 Ooh, államot, és isn't it leutázom a hard? támadógondját. Réviel, üsd a Obelisket, és Couldn't he a left the Raw as the Disciple that was in Sok defense? esélyed nincsen, de jöhet. Nem volt rossz, de most én jövök. Ki is játszom a húzott Pot of Extravagance, vagyis kivonok 6 lapot az extrából, és húzok 2 új lapot. Megidézem Raptor Slime-ot, és idézek 2 toket. Rendben, kapok előtt azért. Aktiválom az Ancient Chantet, vagyis kikeresem rá Sphere módot, feláldozom a 3 Slime-ot, megidézem, Don't you spear runs into your own és lejövök very rá. often? Az a 4000-re. Aktiválom a Super Team Body Force, vagyis visszajött a mezőre egy olyan szörny, mint ami a mezőn van, visszajön. Secret Beast Buddy Force is some Egyptian god. Don't see that every day. Inkább nem támadok, csak szetelek egy lapot. És jó. Rendben, ide térni. Húzok. Kijátszom a
Oof. És eljött. You're not even gonna see your eye in this. Fair enough. Támadások 10 000, ha most leütöm rá ennek a párbarnak véget. Armatil, üldj le rá! Állj! Aktiválom a Blaze Cannon, vagyis feláldozom Wallisket, és rá megkapja a támadópontjait. Nem baj, Nice defense, but it's not enough. Hát jó, akkor feljössz. Ne bízd el magad, én jövök. You don't get caught because your armor tank only has 10,000 attack during your battle phase, during your turn. Just Aktiválom, Battle phase túlnémet. specifically. Eltállom a pakli megfelső lapját magamhoz verni. Én azt mondom, Monster Reborn. Eltaláltam, és megírtam egy istenkárját a pakliból. Lejön Slicer! Aktiválom a Monster Reborn, hogy visszahozzam Obeliskot. Kijátszom a Millennium Revelation, vagyis kidobom Furnace módot, visszakapom Monster Reborn, leküldöm Revelation, így a Monster Reborn-ra visszahozom rá! Beírtad utána Okay. istenkártyát, lehet legyőzni akkor sem tudsz. Oh wait. Elküldötted a diákpontot, de ennek a meccsnek itt és most vége. Feláldozom a 3 istenkártyát, és leívom Torákét! Abban a pillanatban Instant Torákit win. megnéztem, a párbajt megnyert. Toráki, az lehetetlen! Well played, Darkness. Well played. Ez lehetetlen. Akkor Ez a pretty good most duel, már not gonna tudod a lie. helyed. Örökre kapőröző maradsz. Nem hiszem el, hogy ennek az istenkártyák ilyen erősek. Yes, they got a bunch of support. Then again, your secret beast too, so it's not like it's unfair. Nem ez is, számodra más falton van. Azt akarom, hogy a szolgáiddal indulj el, és szerezd meg nekem a legelső párbajzók lelkét. I mean, of course, the és two energiát guys got felhasználom more rá, support than the rámutassuk a secret beasts, világokba. but at least both got support. Már tudom is kikkel kezdjem. More than the Nordic gods. What even is this ball thing supposed to be? A radio station? Like, I don't know what this is. Oh, what you don't see is on the other side of this giant thing is Gary dueling against Obis. Már azt hittem, When he comes from that other dimension. Ne húzkodj oda a boroszlánba, Hajszár Bence, mert porul járhat. Tényleg, jut eszembe. Tudod még, hogy kell szinkroidézni? Majd meglátod. Maradjunk annyiból, hogy I kicsit can't. elhúzod magad. Na ezt már szeretem. Mutasd meg, mit tudsz. Párbaj. Hát jó. Akkor párbaj. Oh, his lighting got different. It's almost like this was green screen. Kezdjél, te úgyis régen játszottál. És eleveníts fel az emlékeket. Hát jó, Bence, akkor kezdem. Kijátszom a Cards of Conference, kidobom a kezemből Wildstone of Ancient, vagyis húzhatok 2 lapot a paklimból. Ezután kijátszom a Hósárkányt és a Trading. Well, at least they actually went to the physical location in the first Még 2 place. lapot. Először visszaterek egy lapot, véget ér a köröm. Ezért a temetőből Ancient képessége aktiválódik. Also, if I could see if you guys could just do all this in my house and be much easier, I'd probably do it too. És egy káosz max dragot. Jöhet Bence. Én jövök. Húzom. És most megmutatom neked. And now he's Tamash got to summon his deep inside of Blue Eyes. Mivel van egy tunnel a pályán, ezért lejöhet Nightwing is, őket összeszinkrozom, lejön Red Rising dragon, majd visszaidézem a temetőből Crimson Resonátor. Mivel Crimson mellett csak egy szinkroszörnyen van, itt 2 másikat kifatok a paklimból. Így megidézem Redet és Force-ot, Red képességével pedig kijönöm a sárkányodat, és 2500 élet előtt gyógyulok. És ellened le fogok hívni a legerősebb szörnyet az első körben. Redet és Red Rising-ot összeszinkrozom, így lejöhet a Starlight, majd a maradék tunnelt összeszinkrozom, és így lejöhet Red Lovadragon. I remember when this took far too much work and Deep Sea Diva. 5000 lesz a támadó pontja. Red Nova, üss ki Abyss Dragon! Tamás, szemelek egy lapot, majd átadom a kört. Te jössz. Szép volt, Bence. Én jövök. Majd most meg tudod használni a szinkroszörnyeket. Kidobom a kezemből Rémus, de a kezembe keresem Dragon Rewind. Majd azt be is aktiválom. Then Link summons. Így a kezemből kidobhatom Hósárkányt, és keresek a pakliból egy Szenátus. Akkor megidézem Szenátus. Szenátusnak kidobom a kezemből Falancot, így a pakliból csatolom mögé Close. Close lejöjjön speciálisan, majd feláldozom,
lejön a kezemből. Csatolja meg a még közt. Ford meg Nice. szinkrozom. Yeah, which we gain some himself is not hard ones per turn. Magam mögé a temetőből. Look, I can synchro summon. De akkor akkor még csak a kezdet. Folytassuk a szinkroidézést. Micsoda? Akkor mégiscsak ismer a szinkroidézést. I just did it. Majd szinkroidézés. Lejön Ascalon és Ardebir. Ascalon képességével Ascalon. kivonom Brackát a temetőből, Wow. és így kivonom Arbador. Vonod? Yeah, Majd and folytassuk your Nova el can't az negate. szinkroártot, hogy a pakliból a temetőbe dobom a harmadik horsárkányomat, és a kezemből lejjel támadó állásra. Chaos Max Dragon. Készültek. I hope you have Most some támadok. protection. Akkor kezdjük. Ascalon! Támadj Benzin direktbe! Aktiválom a Reanimation Wave-et. Először is megfelezem a rám mért sebzést. Ezzel nincs vége. Use on this Starlight attack. visszajött a temetőből, támadó állásba. Fair enough, I guess. Ardebir! Tudod törni! Chaos Max! Támadj direktbe! Hát jó. Te jössz Bence. Mutasd meg. Summoned in defense. Hát jó. Well, maybe summoned in attack, and that was an error. Aktiválom a Dark Ruler No If More. we summoned in defense, Chaos Max attack would make more sense. Viszont ebben a körben nem sebződhet. Nice move. Örülik a képességük. Kiátszom a Destiny Drone-t, kidobom a Malicious, és húzhatok 2 lapot. Kivonom az egyik Malicious, He's gonna go and destroy Phoenix Enforcer. majd aktiválom az Emergency Teleportot, így megidézhetek egy Kraven. Ah, classic. De aktiválom White Wing képességet a temetőből, kivonom. At least I remember how to go into Red Dragon Archfiend. Red Resonatot meg is idézem, és a 3 szörnyemet összeszínozom, és leidézem Tyrant Red Ooh, Dragon. Tyrant Red Dragon Archfiend. Tyrant képesség, hogy eltisztik ki az összes lapon a pályán saját magán kívül. You would take 500 damage for each destroyed. However, Mivel Dark nem Ruler tudok says támadni, no. ezért át is adom a kört. Én jövök. Fejezzük be. Ki is játszom a training, kidobom Black Luster Soldier, és így húzhatok 2 lapot a pakliból. Oké, aktiválom a Dragon Spear-ot. Vagyis kivonom a 3 horsárkányomat, és lejön Nice a call. Úgyhogy fel is álltok, lejön a kezemből, Dual Shining Dragon, kap 300 támadást minden sárkány után a temetőbe, Nice. majd 6K. a másik Dragon Spear-ot, kivonom Ultimate Dragon, Oh, that's gonna reduce Black his Luster attack Soldier, again. és lejön But it's worth Dragon it. Master A Knight. little 300 attack to get Dual Shining one of Dragon. these out. Üsd a Tyrant-re, Dragon Master Knight, üsd Bence! Úgy látszik, én nyertem, Bence. That's cool, Nem I hiszem guess. el! I like the first duel better, but man, that's just because it's just because of nostalgia. It is 10 years old. Lehet, hogy csak jobban. Oh god, that's 10 years old. Akkor visszavágót Ish. akarok. Állj! Ne feld az egyesség. 2 out of 3. Először legtöbbet nem hívhatsz ki párbajra. Ó, a francba! And Thomas didn't lie. Bensei did not even touch him. Hey! Oh, Bensei's here, so that means I gotta re-implement the rule of calling Bensei A Ben. nevem BZ. Én is párbajozó vagyok. Nagyszerű. Várj! Szeretném a segítségedet kérni. De hogy biztos, Nice to meet you. Goodbye. Párbajzni szeretnék veled. És mégis mihez kérnéd a segítségemet? Azt csak akkor árulhatom el, ha legyőzöl párbajban. Hát akkor sose tudjuk meg. Of course you can. Párbajozz velem! Veled? Mégis I like how he doesn't give a most shit. kapták ki Tamástól. Hát jó, éppen ezért. Ha le tudod győzni Bencét, kiállok ellened. Tehát akkor legyen. Párbaj! Na majd én megmutatom, hogy kit nézzél le. Párbaj! And Thomas is just watching in the corner. Hát jó, akkor kezdek én. Megidézem volna a Well, at least they shot the actual. Speciálisan megidézem At least a when the White duel Wing-et. is really. Szinkrozom őket, Red Rising Dragonnák, és ilyen temetőből visszajöhet. They are physically there for Red at least the Resonator actual képességével acting megkapom parts. Red Rising támadást. Not the dueling Dobok isn't 2 acting. direct támadópontot. You know what I'm trying. I think you guys Red get the Dragon idea of what I'm Action trying to say, so I'm just gonna shut Majd up. szetelek egy lapot, The dueling is in the room, but the Hát jó. actual acting is Akkor mutasd meg being nekik. scenes on Nem location. volt sok. Majd én megmutatom neked, hogyan kell szinkrózni. Megidézem Synchro Carrier. Majd megidézem Jack Synchron. Nope. Összeszinkrozom őket. Ah, solidarity.deck. Jack I Spinner. remember this Majd shit. megidézek 4 tuner. Akkor kezdjük a szinkroidézést. Jetetés Man, Speeder. imagine having that shit out during synchro format. Oh my god. Képessége miatt kezembe. People were saying that synchros killed the game. Might actually have a point if that was the case. Charge Warrior és felszinkroz. Összeszinkrozom és megidézem. Chevalier de Fleur. And Chevalier de Fleur. Képessége Oh, miatt oh wait, no. Sorry, I got mixed up with Baroness de Fleur. Oh god, imagine that in synchro era. aktiválom a Starlight Junction pályalapot. A pályalap képessége miatt feláldozom Jack Synchron,
Paklimból megidézem Synchro Carrier, majd összeolvasztom őket, és megidézem Road Warrior. Mivel a konverter a temetőbe került, ezzel a temetőből megidézhetem Junk Synchro. Road Warrior képessége miatt a Paklimból megidézem Doppel Warrior, majd összeszinkrozom őket, és lehívom Axel. Majd Doppel Warrior képessége miatt kapok 2 token. Aktiválom Axel Synchron képességét. Paklimból kidobok egy Junk Synchrót, így 3-mal csökken a szintje. Összeszinkrozom őket. Okay. Lejön Martial Metal Archer, majd képességével speciálisan forgot this thing existed. Jet Synchron. Szintén összeszinkrozom őket, és lejön Formula Synchron. Formula Synchron miatt pedig húzok egy lapot. He really is showing us how to synchro Leidézem a summon. főszörnyemet. Formula Synchron és Road Warrior összeszinkrozom, és leidézem Stardust Warrior. Gary just burst in. He stole my card. Állj! Aktiválom a Mirror Force-ot. Time for solidarity that deck. Aktiválom Ooh, Blur nice. képességét. Megállom a Mirror Force. Better. Nem igaz, hogy senki se ellen lehet ezt használni. Ellenem Mirror Force biztos nem fogsz aktiválni. I can activate Mirror Force against me. No, this is hungry. None can activate Mirror Force. Period. End of sentence. Road Warrior. Road. Blur. Támadjatok direktbe! Again, I think that's probably what slows him to death. Rendben van, bajnok. Most mutasd meg, mit tudsz. Na jó. Ideje megmutatnom, hogy miért én vagyok a baj. Megidézem speciálisan Laser Rezonátor, normálban Witch of the Forest-et, összeszinkrozom őket ismét egy Red Rising Dragonnál, és Red Rezonátor visszajöhet a temetőből. Witch of the Forest miatt keresetek a pakliból egy Creation Rezonátort, majd Red Rezonátorral kijelölöm a szörnyelet és kapok 3000 életerőt. Mi? No, it's Free Errata, which is the Black Forest. Szinkrozom őket és megidézem Starlight Dragon Archwindet, majd aktiválom a I love képességet. ads. Minden The szörnyetnek best thing ugyanennyivel kevesebb a ever. támadó So pontja, mint meg. glad that was created, but man. Plusz minden elpusztult szörnyen sebzőt 500 élet. Ez jelentős nap. Mivel van szinkroszörnyet értelemen, ezért speciálisan megidézhetem Creation Rezonátor, Synchro Rezonátor, majd összeszinkrozom őket Rev Nova Dragonnál. Synchro Rezonátor visszaadja a Crimson Rezonátort a kezembe, és mivel 3 tunnel van a temetőmben, így Red Nova támadása 5000. Probably would have been better to keep in the graveyard then, but I guess Synchron isn't a choice. Na, próbáld meg legyőzni a legerősebb szörnyemet. Tamash did. Jöhetsz. Rendben van. Lássuk, hogy tudom ezt megfordítani. Aktiválom a varázslapomat, Intercept nice. Shape. A szörnyed elfordul védelmébe. Jó. De ettől függetlenül effektel akkor sem tudod elpusztítani. I don't need to, I just need to end my Megidézem Junk turn. Synchro. Képessége miatt visszahozom Doppel Warrior-ot a temetőből. Összeszinkrozom őket. Így speciálisan megidézhetem Junk Warrior. Doppel Warrior képessége miatt kilok 2 token, és így Junk Warrior támadása 3100-et. Aktiválom a Spread Fist-et, vagyis amíg Junk Warrior támad, nem aktiválhatsz Kártya Effektet, And the damage take is doubled. és ezen felül kétszer annyit sebződsz. Junk Warrior! Támad meg Red Novát! A kezemből aktiválom Oh, shit. Rush Warrior! Vagyis Junk Warrior támadása megduplázódik! Micsoda? És átüti a védelmet! És ezen felül ugye a 2 token is megtámad. Ez közel volt. El kell ismernem, tényleg jó játékos vagy. Ennyit tudtam kipréselni magamból. Fejezd be. Én jövök. Húzok. Megidézem Azkator Downwalker, és egy rezonátort kidobom a temetőbe. Azkator képességével So that thing- Fire Ant so that's what that thing looks a like. Fire-ra, és így szinkrozom őket Fortress Dragon Archwindé. És használom is a képességet. I knew the minden Duskwall, lapot Screw, and és Dawnwalk csak ő cards támad. existed. Just I've never seen them outside of card form, you know? Fortress Dragon Archwind. Üss ki! Well played. Nem gondoltam volna, hogy te is ilyen jó párbajozó vagy, Bence. Most nyertem meg a legutóbbi világbajnokságot, mégis mit hittél? Tamás és én sem vettünk részt azon a világbajnokságon. Úgyhogy neked a I'm sorry, but still the image in my head is a Back. junk war Képes game that's lesz sitting on his attack and and Eredetileg just csak being Tamás like, segítségét akartam kérni. Hát te is it's elég jó burned into my párbajozó vagy. brain. A segítségünket mégis mihez? A világunkat nagy veszély fenyegeti. És az, hogy megmentsük, a legjobbakra van szükségünk. A legjobb mikre? Párbajozókra. Gyertek velem, kifejtem. So we need you to play card games against demons. You what? Nos, én egy szervezetvezetője vagyok, aki megvédi a világunkat az áljátékosoktól.
Árnyjátékosok? Sosem hallottunk még róluk. Van egy, a miénkkel párhuzamos világ, amit ányvilágnak hívnak. Onnan jönnek át egy kapun keresztül, és győzik le a párbajozóinkat. Tehát azt akarod nekünk bemesélni, hogy ezek egy másik világba jönnek át, és ezt higgyük el neked? Don't worry, in this universe, that would be by far one of the least unrealistic things in this universe. Igen, ezt mindenki tudja. Nos, eredetileg mi őriztük őket, de az árnyjátékosok vezére, Darkness, legyőzte az őrzőinket, és most náluk van mind a 3 istenkártya. Micsoda? Ellopták az istenkártyákat? Ez elég nagy problémának hangzik. Nos, valóban. Azért kerestelek fel titeket, mert most a 3 istenkártya 3 különböző árnyjátékosnál van. Ha őket le tudnánk győzni párbajban, akkor vissza tudnánk őket szerezni. És tudjátok is, hogy merre találjuk őket? Igen. Slifer egy Zoll nevű párbajozónál van, akinek már tudjuk is a koordinátáját. Segítetek legyőzni? Oh, great, I went to see the Zoli door még ha nem is again. hiszem Oh, az árnyjátékosokban, az biztos, hogy az istenkártyák nem kerülhetnek rossz kezekbe, úgyhogy segítünk. Rendben, segítek én is. wait a minute. Akkor induljunk. That Zoli duel has something though. They can't be reusing the Zoli duel footage, can they? Well, why would they? Then again, they have the stock footage. Why would they not use it? I like how they showed the car driving up. It's a different car, but it's been 10 years. You're gonna get a new car in that time, most likely. Itt látták utoljára Zolit, aki Slifert őrzi. Elég lepukkadt egy helyez. Biztos jó helyen járunk? Ha Zolival akartok párbajozni, előbb No, engem that's kell right. There's a random shadow Meg kell duelist grunt. bizonyítanotok, hogy méltók vagytok rá, hogy küzdjetek ellene. Ez tényleg egy másik dimenzióból jött, tehát igazad volt. Így van. És ha velem játszotok, az egy ánypárbaj lesz. És mégis mit akar a te ánypárbajod? A párbaj előtt tétként fel kell tennetek a paklitokat. Ha én győzök, megkapom az egészet. Viszont ha ti győztök, bármelyik lapot kérhetitek tőlem. Akkor nekünk egy elég durva lapot kell mondanunk, ha az egész paklinkat föl kell rakni. Nevezd meg egy lapot, és én megidézem az ányvilágból. Legyen Black Luster Soldier, Envoy of the Beginning. De BZ, az egy tiltott lap, és csak egy van belőle I said a I'd summon it világon. from the Shadow Realm, and I can. Huh, so they explain how he has that. Elfogadom a kihívásot. Tamás és Bence már bizonyított nekem. Most rajtam a sor. Azért vigyázz, Bézi, nem tudjuk, hogy az árnyjáték pontosan mit akar. You'll learn. Ó, semmi érdekes. Viszont hogyha életpontot veszel, akkor életenergiát is vesztesz, így kicsit izgalmasabb, mint egy átlagos párbaj. Ellened bevettem azt a paklit, amit az ányjátékosok ellen fejlesztettünk ki. Ó, ha legyőzlek, azt kell nekem adnod. És remélem ezt tudod, hogy azzal csak az ányjátékosokat fogod erősíteni. Ahhoz előbb le kell győznöd, de azt nem hagyom. Akkor ánypárbaj! Akkor párbaj! Oh, there's the water tower in the distance. We weren't far from that place. Wait, you guys made me walk all the way home just to come all the way back here again. Why can't you just tell me when we were there? Too much in public? There was no one around for miles. Megidézem Maradolin 2. Képességgel speciálisan megidézem Florszinkon. Majd szinkronizem őket. Megidézem Oh, no. Super Noblanine 2 Rolandot. Aktiválom is az effektjét. Vagyis majd a köröm végén a paklimból kidobok a temetőbe egy Eclipse spellcardot, és a kezembe vetek majd egy Warrior. I'll add Smoke Grenade of the Thief and then hand loop you for days. Szinkronmagnetet. Majd Blur képességével pedig speciálisan megnézhetem X-ét. Sorry, but anytime I see Infinite Noble Knights, all I can think is hand loop. Ja, van egy szinkroszörnyen. And then when the hand loop died, so did they. Ezeket is összeszinkrozom, és megidézem Stardust Warrior! Aktiválódik Roland képessége, kidobok egy Noble Eclipse spellcardot, és kezembe veszek egy Junk Synchron. Ez lenne az az ányjátékos verőpakli. This is enough. Ez csak bemelegítés, mert a következő körben indul be igazából. Ki mondta, hogy lesz következő körök? Mivel nincs lop a térfelemen, azért a kezemből aktiválom Infinite Impermanence, mivel törlöm a szörnyet képességét. Not bad. Játszom a kezemből Terraformot, mivel kikeresem a Mausoleum. Mausoleum of the Emperor, amit ki is játszom. Fizetek 2000 életpontot. Áldozás nélkül Fish. elhívhatom, majd dobok That's neki egy random lapot, cyber a dragons. paklimból idézhetek 4 kis típusú szörnyet.
majd én megmutatom neked, hogy kell szinkronizálni. I don't try to teach me how synchro summoning works. I know how to synchro summon. I summoned for summon like 86 times last duel. Dobok egy lapot, és így elpusztítja a Stardust Warrior. Stardust Warrior's Hiába effect. pusztítottad el Stardust Warrior. Az effektje a temetőben így is aktiválódik. Ezért speciálisan megidézem az extra deckemből. Scale Warrior, védelmi állásra. A másik két szörnyemet is felhasználom, és így szinkronizálom Stardust Charge Warrior. A Warrior képességével húzok egy lapot, és mivel Sunfish a temetőbe kerül, így a szörnyek támadása 500 ponttal kevesebb lesz. A másik két szinkron szörnyemet is felhasználom, és így szinkronizálom Black Wind Onimarut. Aktiválom a White Mirror, így a temetőből visszakapom Raptort, vagy kapok még egyet a kezembe. A három szörnyemből szinkronizálom Star Eater. Raptorfin képessége miatt Star Eater annyiszor 200 támadó pontot kap, ahány nap van a kezedben, tehát 400-at. Aktiválom a Stop Defense varázslatot. Így a You got that szörnyek ancient átfordul ass card? támadó állásba. Megtámadom Onimaruval a szörnyedet, és ne feledd, mivel két szinkron szörnyből idéztem meg, ezért 6000-re támadom. Támad meg a Star Warrior won't be destroyed. Scale Warrior képessége miatt egyszer nem pusztul el csatában. Star Eater! Üsd ki a szörnyet! Jöhetsz, de mihez fogsz kezdeni 3 nappal a kezedbe? Ezt a paklit a legjobb embereim rakták össze. Bízom benne. Most megtanuljátok, hogy ne húzzatok újat felé. Megnézem Synchro Carrier. Képességgel megnézem Junk Synchron. Összeszinkrozom őket. Megnézem Junk Speeder. Képességgel pedig a paklimból megidézek The thing is that the Hungry 7 universe version of it, which you can only summon one tuner from your deck. Képességgel pedig kezembe veszek a paklimból. Uh-oh. Riding Miracle. Felhasználom Junk Speeder. Ultimaya Zoken, aka the reason I like Master Rule 4, cause fuck this guy. Aktiválom a képességét. Extra deckemből megidézem Powerful Dragon. Aktiválom a Powerful Dragon képességét. Paklimból kiválasztott 3 3 living fossils. Oh jeez, which one should I pick? Másik kettőt visszakeverem a pakliba. That one, the other two call me funny names. És megidézem Karakori Super Shogun Ulejbét, képességgel pedig megidézem Karakori Spider. Nem vagyok oda a sárkányokért, de muszáj lesz. Majd Jet Synchron és Ulejbét összeszinkrózom, speciálisan megidézem In defense. Sky Dragon. Mivel Jet Synchron a temetőbe került, ezért paklunkból kezembe vettem Junk Converter. Aktiválom a szetet Driving Miracle-emet, paklunk tetejére helyezem Wish Convention Dragon, majd szinkrózom Garden Maiden, így a húzott sárkányomat meg is idézem. Sárkányom képességgel megnézték a paklunkból egy egyes sárkányt, leívom Orbit Dragon Rodaut, aktiválom az Omni Dragon képességet, kidobom Junk Converter, majd kiadom a Sky Dragonomat, Then I make Firewall Dragon. Ezért kezembe veszem a Majestic Dragon. És most végre megismerheted azt a sárkányt, amit az ányjátékosok ellen fejlesztettünk. Wish Converging és Sky Dragon összeszinkrózom, és megidézem Shooting Majestic Dragon! A Riding Miracle képességes pedig speciálisan megnézem Majestic Dragon, Stardust Synchron, az Omni Dragon és a Maiden. Összeszinkrózom, és speciálisan leidézem Lodros Dragon! Akkor jöhet a következő. Leírom a második Shooting Majestic Dragonomat, majd a Maidenemet kivonom a temetőből, visszaírom Lodros Dragon. For a dragon hater, you got a lot of dragons in the field, just saying. És leírom a harmadik Shooting Majestic Dragonomat is. Kijátszom az utolsó a Majestic Absorption, kiadom az egy Dragonomat, így ha leüt egy szörnyet, annak a támadópontja lejön az életedből. Mi? Ez lehetetlen! Majestic Dragon, üsd le a Blackwing-et! Ne feledd, a támadással levonódik az életedből. Második Dragon, üsd le a Star Eater! Harmadik Dragon, üsd ki! Well, it's more impressive than the last one. Visszanángatták az ányvilágba? At least the first time. At Beze dueled. Akkor viszont vigyázzunk ki az ányfájbajokkal, mert Like the original movie, I mean to say. Oda nézzetek! mit találtál? Nézed, Bézé! Tényleg igazat beszélt. Ezzel most még erősebb lesz a kapcsolat. Legyőztétek a szolgát. Úgy látom, méltóak vagytok, hogy ellenem küzdjetek. Ki lesz az első, aki elvér? First will be Bensei. Me? Nevem Zoli, Sly felőrzője. Lássuk, ki akar kikapni egy árnypárbajban. Rendben, én elfogadom a kihívásra. Úristen, hova lett Tamás? Honnan tudja?
Hol vagyunk? Ez itt az árnyékvilág. Amint elfogadtad a kihívásomat, ide teleportálódtál. Szóval te vagy Slifer őrzője. Az árnyvilág szabályait már tudod. A paklidat kell felajánlanod, hogy kiállhass velem. Rendben, én pedig a győzelemért cserébe Slifer kérem. Milyen kapzsi vagy. Próbálok veled gyorsan végezni, hogy ne szenvedj túl sokat. Milyen kedves tőled. Akkor... Párbaj! Párbaj! Kezdjél te! Hadd lássam, mivel lesz dolgom. Rendben, csak nehogy megbánt. Akkor kezdésnek kidobom Rémuszt a temetőbe, így a pakliból keresek a kezembe egy pályalapot, méghozzá a Dragon Rewind. Majd be is aktiválom a pályalapzónába. Használom is Dragon Rewind képességét. Kidobom a kezemből Wise of Legendet, és így keresek a paklimból egy Dragonite szörnyet, plusz a Wise-t kidobtam, így kapok a kezembe még egy hósárkányt is. Ezt a hósárkányt kidobom a trade-innel, így húzhatok 2 új lapot. Jó, majd aktiválom a Cards of Consonance, és kidobom a kezemből Wise of Ancients, és húzok még 2 új lapot. Majd kijátszok egy újabb varázslapot, a Dragonite Glow. Vagyis a pakliból kerestek egy Dragonite a kezembe, Still Japanese cards. Again, I guess this was filmed a long time ago. Long time ago, probably not even a year. Coast képességű leírt speciálisan. Megidézem, a kettőből pedig Flinto idézem, Dragonite Knight, Luin. A Luin képessége a Senatus a temetőből maga mögé csatolja. Kiborom a tertől a Crossspell, így Senatus viszonyul a mezőre. Flinto idézem, Dragonite Knight a Battle, az ő képességével Luint becsatolom mögé, kap 1000 támadást. Egy varázscsatolapot teszelek, majd a temetőbb lévő Ancient hoz nekem a pakliból egy fúsát. Én végeztem a körömmel. Te jössz. Much more impressive than the original first turn against him, which was I summon activate ancient rules, summon blue eyes. GG. Essentially. A nézőpontodat. Ti háromféle idézést ismertek. Fúzió, rituál és szinkro. Most mutatok neked egy új szörnytípust. Oh, for fuck's sake. Yeah, this is Stockbridge. És kidobom a temetőbe Numeron Callingot. You can't activate it when Synchro is a new material. YZ szörnyeket. És ezzel a lappal megidézek. But it's the Shadow Realms, we can do these summons now. Numeron Gate szörnyet. Then again, I guess this was better than... Ezek meg milyen szörnyek? Mi YZ-nek hívjuk őket. Was this planned from the beginning and they just figured... It was planned from the beginning and essentially the seeing this rematch was a promo in a sense? I mean, I guess it's better than scripting the entire duel a third time, essentially. Feláldozok 3 szörnyet, és kijátszom Slifer, az égisát. És megidézem. It's stuff like this that makes me realize, you know, you had to put a lot more work into summoning the stuff back in the days. Remember all the freaking combos and shit he had to do just to get Slifer on the field in the original movie, and now he's just like, I activate Numeron Network, Numeron Calling, summon 4 guys, summon Slifer. That's a gimme. It's interesting use of the gimme, but it's a gimme. Akkor most jöhetsz, és Numeron 1 kivonódik a játékból. Rendben, akkor én jövök. Húzom. Ismét aktiválom a pályalapot. Postárkányt kidobom a kezemből a temetőbe, és a pakliból keresetek egy Dragonite Duxot. Meg is idézem Dragonite Duxot. Állj! Megidézem Slifer második képességét. Ahányszor egy szörnyet előhívsz, Slifer 2000-rel csak It's got less than 2000 attack. Akkor pedig elpusztul. Rendben, aktiválom Ardebér képességét. Kivonom Senatus és tőlem Slifer képességét. Aktiválom Titanus-szát. Az egyik szörnyet képessége törlődik, a támadása pedig lenullázódik. Titanic Cider. I was pronounced it as Titanic Vége a Coder. chainnek, ezért Dragonite Dux maga mögé csatolja a Coast. A támadása felmegy 2003-ra, tehát ő lecsökkenti 300-ig nem pusztul el. Majd kivonok 2 stone-t a temetőből, és Armabrand viszont értelem. Állj! Annak a szörnyednek is csökkenti a It'll támadását. keep happening as long as you summon an attack for the Tehát shit. csökkenti 2000-re a támadását, de aktiválom az ő képességét, a Slifer képessége lenullázódik, nem tudod csökkenteni a szörnyem támadását. De akkor nulla lesz a támadása.
Használom Kóz képességet, lejön Dux mögül, kettőt pedig szinkronizálom, lehozom Dragon Ignite, Varanya. Varanya, becsatolja magam mögé Kóz, aki szintén lejön, a szinkronizálom Dragon Ignite Draka, aki becsatolja magam See, I'd say that Zoli looked cooler back in 2012, but thing is, he's a dad now, and and given how Buffy looks, 2012 Zoli looks like he could kick my ass. 2022 Zoli will definitely kick my ass. So, no, both are badass. Az SSA miatt. Bármelyik vízszörnyemet támadod, a támadó szörny elpusztul. SSA miatt elpusztul. This combo. Deep Sea City miatt. A paklim tetejére teszem Deep Sea Divát. Elég durva ez a kombó, nem nagyon tudom megtörni, viszont van egy másik lehetőségem. Játszom az Advance Door-t, vagyis feláldozom, Armagramot a térfelemről, és húzhatok 2 új lapot. Meg folytassuk. És a másik Dragon Ultimat átfolytom védelmi állásba. Kijátszom a lefolytott Return Dragon Lordsot, és egy hósárkányt, Vicót a temetőből szintén védőállásba a térfelemre. Oké. Majd szetelek 2 varázscsapdalapot, és jöhetsz. Az SSA másik képessége miatt. Kivonom Slifer-t a kör végén. De mivel a körnek vége van, ezért vissza is jön a kör elejére. Én jövök. És remélem tudod, hogy fogok húzni. Megidézem Deep Sea Divát, és a pakliból hoz egy Deep Sea Sentry. Sentry képessége. A paklim 2 felső lapja, Dufrog és Ronin Todin kimegy a temetőbe. Kijátszom Inferno Reckless Summon-t. Utána kijelölöm Sentryt, és lehívom még 2 Sentryt. Az Inferno Reckless Summon képessége miatt most te is kiválaszthatsz egy szörnyet, amiből az összes lejön a mezőre. És megidézem a Obviously, because there's no other targets. I mean, you could pick the Synchro, but why would you pick the Synchro? You don't have it in your main deck. Your minion had the tuner version of this. Mivel 3 nem tuner szörnyet használtam fel az idézéséhez, ezért húzhatok 3 lapot. The crocodile isn't on the field. Mivel van 2 szörny. Of course, it could be in the extra monster zone. Hey, before you said that wouldn't exist in 2012, neither would the fucking Numerons, or half of these cards. Ronin Todin és Dufrogot. Mind a 3 szörnyem leüt egy-egy hósárkány. És ne feledd, az SSA miatt automatikusan elpusztulnak. Kidobok 2 napot Arketisnek, és elpusztítom a pályalapodat. Pályalapomat is. 3 lapom maradt. Te jössz. Rendben, akkor évek. Húzok. Aktiválni is a Dragon Spear-ról. Kivonok 3 hósárkány a temetőből, és lehívom Blue Ultimate Dragon. Állj! Slifer csökkenti 2000-re a támadását, majd Titanocyder visszajön az én térfelemre. Blue Eyes Ultimate Dragon. Támad meg Archetyst. Suicide. Tudom, azt várod, hogy elpusztítsam SSA-val. De a temetődből előhívnád Return of the Dragon Lordsot, és megvédenéd. Úgyhogy kivonom Archetyst SSA-val. Pontosan készültem rá. Játszom a lefolytott Burial from Okay. Different Dimension. 2 hósárkányt, a kivontak közül visszakeverek a temetőbe, és a te Archetyst Clever. így nem jöhet már vissza. Szép kombó. Rendben, én jövök. Kijátszom Potok Everized, majd 5 lapot. Slifer go back to visszakeverek a temetőből 5,000. a pakliba, és húzok 2 új lapot. Kijátszom Pot of Desire-t. Now it's at 10 6. lapot. Okay. Kivonok a pakliból. És húzok 2 újat. Mivel 5 vízszörny van a temetőben, ezért megidézem Five. Polar Glacial, The Elemental Lordot. Aktiválom Rage of Kyrian-t, és elpusztítok 2 szörnyet a térfeleden. Kamash doesn't have many cards in hand, and I'm going to shoot a rip. És sárkányaim nem pusztulnak el. Oké, de most már nincs a temetődben a Return of Dragon Lords, így nem tudod őket megvédeni. Hízd meg Kokami megtámadja Ultimate Dragon, SSA pedig elpusztítja. Újra aktiválom SSA-t. Kivonom Hízd meg Kokamit, így nem tudod elpusztítani a varázscsapdalapjaimat. Monglacia megtámadja a Dragon szörnyedet. Az SSA miatt nem pusztulnak el a varázscsapdalapjaim. Fogak Vádebért nem tud pusztítani. Francba. Most pedig Slifer kivégez!
Várj, aktiválom utolsó lefordott lapomat. Nutrient Z, támadásról kapok 4000 pontot. Right back to where he started. Körömnek vége, így kéznek okra még visszatér. Rendben, Zoli. Ideje befejezni. Húzok. Aktiválom a húzott lapot. Botok Desire. Vagyis kivonom a pakli This dude was definitely scripted by Schmirkel with all this drawing. Schmirkel told me in the comments of one of the videos that I said if the dude has a lot of drawing in it, odds are Schmirkel wrote it. Slifernek lenegálom a képességét. Oké, aktiválom Titanus You're using it now. Törlöm a te szörnyed képességét. Micsoda? Lenegálhattad, de most aktiválom a Magic Planter, és elküldöm a temetőbe a Call of Hunted-et, így először húzok 2 új lapot, amivel elpusztul a Call of Hunted-et, ezért Ardebár is elpusztul, és minden varázscsapdalapod elpusztul a mezőn. Újra aktiválom SSA-t. But you won't get another battle phase on your turn. A varázscsapdalapjaimat. Rendben, akkor kijátszom a Pot of Adorise, vagyis a temetőből 5 lapot visszakeverek a paklimba, és húzok 2 új lapot. Amit ki is játszok, Trade-in, és kidobom az alternatív forságként a kezemből, ez azt jelenti, hogy húzhatok újabb 2 lapot. Mivel így most nincs lap a térfelmen, a kezemből kijátszom az Infinite Impermanence, vagyis Slifer képessége lenegálódik. Now it's a giant red weak point. Kivonok 2 darabig a temetőből, így viszont hozzám védelmet. Ezután a kezemből kijátszom a Successor Soul, vagyis feláldozom Armagrémt, egy lapot tőle egy Zoli, The Gizmek. és hogy a paklimból megidézhetek egy visszakever hósárkány. Mivel Gizmek oka elpusztult, ezért kivonom a temetőből, átbegírt, és kapok 3300 életpontot. Jöhet a finálé! Kijátszom a Dragon Spear-ot, kivonom 3 hósárkányomat, és visszajövom Ultimate Dragon, vagy utolsó lapon Neutron Blast, vagyis nem aktivál semmilyen lapon, az Ultimate Dragon pedig ebbe a körbe 3-szor támadhat. Ultimate Dragon! Támad meg Slifer, vagy támad meg Zöld készre, közel kerül! Well played. Azt hiszem nyertem. Ooh. A Darkness FNAF jump scare? Épp legyőztelek, és megszereztem tőle Slifert egy ánypárbajban. Ánypárbaj. Semmire nem emlékszem. Az utolsó emlékem az, hogy egy sötét ruhás alak megjelenik, és a kezembe nyomja Slifert. Micsoda? Úgy érted, hogy valaki átvette feltől az irányítást? Igen. Amint hozzáértem Sliferhez, úgyhogy én a helyedben vigyáznék. Hát nem érzek semmi különöset, úgyhogy elvileg nem lehet semmi bajom. It's like I'm the main character or something. Bárki is irányított. Ha segíthetlek bármiben. Tell me what those Z's were. Nos, éppenséggel van egy szervezet, akik az árnyátékosok ellen küzdenek, szerintem nekik tudná segíteni. Hallgatlak. BZ, legyőztem Zolit, és ezáltal toboroztam is neked egy új harcost. Köszönöm Tamás, hogy megmentetted Zolit, és beajánlottad a csapatomba. So Zoli's been recruiting this. Nice. Bizony, és most már meg is van Slifer. Viszont Zoli azt mondta, hogy Sliferen It's a space turn in the tournament movies thing. A little less jarring. Az lesz majd a legbiztosabb. Egyébként Bence hova tűnt? Miután vártuk, hogy visszatérjél, az embereim egy újabb istenkártyával fedeztek fel, és Bence nem bírt magával. Elindult a koordináták. So we're not doing the Judgment Dragon guy? Zoli se volt egyszerű eset, de ki tudja ez a másik őrző mennyire I mean, fair enough, but you know. Rendben, tudok, hogy rövidebb utat. Kövess! I still find it funny in the original movie series we have a detour for an episode and then get back to the God cards, but there's 2 of them in one episode. It was a good time, you know? Hé te! Árnyátékos vagy? Obis. Mindenkitől ezt Fan kérdezem a favorite. környéken? Nos, igazából az vagyok. Tudtam! Azért jöttem, hogy legyőzzelek, és visszaszerezzem az istenkártyát. Ó, úgy látom, maga biztos vagy. De vajon tudás is van mögötte? Felrakom a paklimtétnek. Melyik istenkártya van nálad? Ó, szóval tudod, hogy működik egy árnyjáték. Rendben. Obelisk for Obis. Rendben. Akkor párbaj. Vagyis árnypárbaj. Irány az árnyvilág. Ez a való világ és az árnyvilág közötti tér. Innen csak akkor szabadulhatunk, ha valamelyikünk győz. Oh, the gatekeeper isn't far from here for you to be possessed, Obis. Pontosan. Párbaj! Akkor párbaj. It's a good thing Tomas just finished in this arena. Kezdhetsz.
Én kezdek. Imagine we teleport in the middle of the duel. Well, this is awkward. Kijátszom a Destiny Draw-t. Kidobom Malicious, tudok 2 lapot. Ki is vonom a Malicious, megidézek egyet a pakliból. Majd lehívom Krabons, és összesziklózom őket egy Refragorács hündét. Egy lapot szetelek, és mutasd meg, mit tudsz. Őrző. Ez nem volt túl sok. Lássuk, hogy én mit tudok. Megidézem Righty Driver a képességével a pakliból. Kihozok egy Lefty Driver. Most szinkroidézek. Megidézem Golyó Defendert. A képességével pedig az extrából kihívok még 2 Golyó Defendert. Most pedig készülj az istenkártyára. Kijátszom a Double Summon. That's one way of bringing him out. Ebben a körben. At least he's not using the new one. It's a Golyó Pikachu. Defender, hogy megidézzem Obeliszket. Very unique. Ez lenne Obelisk. Aktiválom a Futóvédet, vagyis benegálom Red Dragon Ashwin képességét, majd elpusztítom. De még nem végeztem. Elpusztítom az összes többi varázscsapdát. Probably, yeah. Mirror Force. Mirror Force. Again. Nem tudom kijátszani. Obelisk, füstgyirezze szét. One of these days, I'm gonna make the video of like every time Mirror Force fails in the movie series universe, including RLDS for the record. Jöhetsz. Jó van, akkor itt az ideje megállítani az istenkártyádat. Megidézem Crimson Resonátort, aki miatt lejöhet White-Wing, őket összesziklózom Red Rising Dragonnál, visszajöhet Crimson Resonátor, aki miatt hívhatott 2 rezonátort a pakliból. Red Resonátor képességével kijelölhetek egy szörnyet, és annak a támadópontját megkapom életpontnak. Akkor kijelölöm a saját szörnyemet, Red Rising Dragon. Összesziklózom őket Makes more sense than Force Resonator. majd tovább sziklózom őket egy Red Nova Dragonnál. Red Nova Dragon kap 500 támadást minden tunnelért, így most 5500 támadó pontja van. Ilyen erős szörnyed Yes. van. Most pedig elpusztítom az istenkártyára. Üzek! Ezt nem hiszem el. Hogy tudtad elpusztítani az By battle. istenkártyámat? Akkor lássuk, hogy mit érsz az istenkártyáról. Hát jó. A Obeliskkel nem pusztítottalak el. Majd a My favorite cards that are pieces of shit. Megidézem speciálisan. Here we go. Cyber Dragont. Majd pedig normál idézéssel megidézem Cyber Dragon Drive, akinek a képességével 5-ös szintűvé változik. Eddig ezt az idézést Oh csak boy, here we go. az ányvilágban, de most te is megismerheted. A 2 ugyanolyan szintű Well, this lény, does take place in amelytől 2012, so összekapcsolom Xavier Summoning őket, is és literally megidézem around the X-Kid corner, lény. more or less. Micsoda? Milyen idézés volt ez? XYZ? I guess I shouldn't be as mad about it. Cyber Dragon Drive. Összefordítom, majd megidézem Cyber Dragon Drive. De még nem végeztem. Őt is felhasználom, és megidézem Cyber Dragon Infinity. Nem tudom, mit tudnak ezek az új szörnyeid, de Red Novát nem pusztíthatják el képességekkel. Használom Infinity képességét, kiveszek alól egy materiát, ezért cserébe alátehetem a Red Dragonodat. Bye. Ilyet tudnak a Or rather, szörnyeid? hi, because you're material Cyber now. Dragon Infinity, támadj! Rendben, jöhetsz. Én jövök, húzok. Aktiválom White-Wing Do you képességét, és negate? rezonátort akival a kezembe vertek. Yes. Letapcsolok Infinity alól egy materiát, majd megállom a lapodat és elpusztítom. Hogy megálltad? Akkor vétel. Ooh, that's gonna be something. Dragolordot, itt skáláltok a temetőből Fire helyett. Aktiválom a képességét, vagyis az ő támadó pontjára kevesebb támadó pontú szörnyek elpusztulnak, vagyis a tiéd elpusztul és sebződsz 500 életpontot. Bye. Skálán, támadj hidegbe! Majd az utolsó két napon szetelem. És te jössz. Húzok. Kijátszom a Pot of Desire-t, aminek a képességével kibanisok 10 lapot. Majd húzok 2-t. Kijátszom a Pot of Everise-t, vagyis 5 lét visszakeverek a pakliba, majd húzok 2 lapot. Utána kijátszom a Card Distraction, aminek a képességével mindketten eldobjuk a kezünkben lévő lapokat. Majd húzok Cyber ugyanannyit, Darks. amennyit eldobtunk. I mean, I shouldn't be shocked, but I'm Hát nekem shocked. nincs nap a kezemben, úgyhogy nem kell semmit, csak kidobjad. Majd eldobom a kezemből Cyber Dark Claw-t, majd kikeresek a pakliból egy Cyber Dark Horizon-t. Majd kijátszom a Horizon-t, aminek a It's technically képességével Cyber Dark Horizon, technically isn't. Cyber Dragon, egy Cyber Dark Cannon,
vagy pedig az extra deckemből kidobok a temetőbe egy Cyber End Dragon, vagy pedig a pakliból keresek egy Cyber Dark Chimera, vagy megidézem normálban Cyber Dark Chimera, akinek a képességével dobok egy lapot a kezemből, vagy pedig kikeresek a pakliból egy Power Bondot. Kijátszom a Power Bondot, eltávolítok 5 Cyber Dark-ét a temetőből, vagy megidézem Cyber Darkness Dragon. That's not Cyber Darkness, that's Cyber Dark. Rácsatolom Cyber End Dragon, majd pedig mindkettőket eltávolítom, és megidézem Cyber Dark End Dragon. Reminds me, I gotta get the PvE Atomic Life after this. I get to when I get to it. Képességei nem hatnak rá. Cyber Dark End Dragon, támad meg perc a szörnyé. Kivonom a temetőből a Return of the Dragon Rose lapokat, így bekapom a sebzést, de a szörnyem nem pusztul el. And you're done. Oh, but that would be done 200, Overbook miatt not körvégig 1200. sebződök 1000 pontot. Tremendous fire. Szóval akkor 1000 támadó ponttal kell többet is mint a szörnyen. Akkor évök. Húzok. Aktívan a csapdalapot, Redcard-it, visszolok a temetőből 2 rezonátort, és megidézem Red Lovat adom. Aktívan a varázslapot, Rezonátor Command, kidobom Dark Rezonátort a temetőbe, és így a pakliból egy Lightninget a kezembe vehetek. Azért csináltam, mert így Red Lovának 500-al támadó pontja van, így 6000 a támadó pontja. Micsoda? Pont 1000-rel több a Yes. támadása. Bye! Üsd ki a szörnyét! Well played. Ezt nem hiszem el! Ez a pakli sem ért semmit! It never gets old. Ezt miért csináltad? Azt kapta, amit megérdemel! Elegem van Darknessből és a rohadt ágyvilágból. Vigyáznom kell Obeliskre! És a legszarabb paklit adja nekem oda. I quit. Végeztem vele! Akkor odaadod a baliszket? Persze, nyertél. Tessék, vidd a szemem elől. Wow, még sosem láttam istenkártyát közelről. Ha elfogadsz egy jó tanácsot, azért vigyázz vele. A mesterem át tudja venni az irányítást bárki fölött, aki istenkártyát birtokol. Erre már mi is rájöttünk! Bence, menj attól az Run! ányjátékostól! Pénzé nyugi! Ő már ex-ányjátékos. Hogy mi? Pedig jól hallottad. Elegem van az ágyvilágból, folyamatosan csicskáztatnak. Én biztos, hogy nem megyek oda-vissza. Ügyes voltál benne, sikerült elővisszafelni a Obeliszket. Végtére is én vagyok a bajnok, bizonyítanom kellett. De ha már itt vagyunk, és nálunk vannak az istenkártyák, játszhatnánk egy visszavágót velük. Én a helyedben nem tenném. Veszélyes, akárcsak a paklitban is tartanod őket. Higgy nekem, ismerem az ágyvilágot és az istenkártyákat. A tudásod végül is kapod. You're better off just giving them to a cowboy time traveler. Bármit, csak ne kelljen visszamennem az ágyvilágba. De várjál! Előbb nem kell bizonyítani, hogy nem csak kamuzol, hanem segíteni akarsz nekünk? Mondjuk, mit szólnátok hozzá, ha elmondanám, hol van Alexander, aki az utolsó istenkártyát birtokolja? Azzal mondjuk meg tudnál győzni. Az embereim utána elvisznek a támaszpontunkra. Ott mesélhetnél nekik az ányvilágról és az XYZ idézésekről. Akkor megegyeztünk. Man, these new Z's monsters are just gonna ruin the game, I tell you what. A few days later. Well, they gotta learn and stuff. Put it down. Remélem észred mekkora energiára ebből a kártyából. Engedd, hogy átadjál feltűn az irányítást, és a világ urává válhatnak. Hagyj békén, rohadék! Már a döntő óta érzem a jelléteret, szóval te vagy Darkness, az ányvilág vezérő. How were you in me earlier? A legerősebb földi játékosra van szükségem, hogy véghez vigyem a tervet. Engedd, végre, hogy irányítsanak. Soha! Le fogom győzni az utolsó szolgádat, és elzárjuk a 3 istenkártyát. Utána már nem fogsz tudni senkit irányítani. Téged pont sikerült. Amíg velem vitatkoztál, a barátédet éppen legyőzi Alexander. Micsoda? Miattad elfelejtettem találkozót, sietnem kell! A francba! Oh fuck. Now we're going to get his ass kicked and then Alexander will have both god cards. Just like in the original timeline. Szóval megtaláltatok. És már ugattuk. A másik két őrzőt már legyőztük. Add át! That's not actually probably Óbis és Zoli elbukott. Hamarabb. Yeah, I know, right? Hey, you know, I think Szóval it's clear ezek how szerint long még it took us to get the god cards in the Az original. egyik nálunk van, Obelisk. Slifer nincs. Nem baj. Vissza kell szereznem Obelisket. Állj ki Okay, ellenem we will. azzal. Előbb velem állják ki. Én is szeretnék visszaszerezni egy istenkert. Everyone gets a god card. Jó, erre nekem aztán nincs időm. Álljatok ki velem mind a ketten, és akkor két legyet ütök egy csapásra.
Hogy mi? Tökéletes. Ketten biztosan le tudjuk győzni. De hát én egyedül akartam legyni. Deal with it. Bence, vissza kell szereznünk az istenkártyákat. Ne hagyjuk ki ezt a lehetőséget. Jól van, de akkor verjük el gyorsan. Alábecsülitek Darkness nagyúr tábornokát. Na essünk túl rajta! Rendben. Akkor kimondottan az árnyátékosok And it will elleni fail pakliból miserably. Ez jól hangzik. De ha veszted, akkor nekem kell adnod a paklidat, Bencének pedig az Obelixért. Bencével az oldalamon nem veszíthetünk. Párbaj! I won't lose with a fight. Párbaj! Irány az árnyvilág! Oh, I actually didn't see the duel. Tudjátok? Nagy lelkű leszek. Sharing life points. A ti életpontjaitok legyenek közösek. Kezdjétek ti. Bence, akkor kezdett te? Yeah, I'll get right on that. Rendben, BZ, kezdem én. Győzzük le. Mivel nincs szörnyem, ezért speciálisan megidézett Crimson Resonator. Állj! Oh Kiváló boy. Max cím. Ami annyit jelent, hogy akárhányszor megidézel egy szörnyet, én húzhatok egy lapot. Akkor viszont minél kevesebbet kéne idéznem. Speciálisan megidézem a White Wingot, Two dreads right there. Jó, ha igazán nagy lelkű vagy, köszönöm. Majd visszajöhet Crimson Resonator és képességével a pakliból visszajöhet Red Resonator. Even more. Hát nem is tudom, hogy ennyiből a következő körbe tudok-e gazdálkodni. Mivel közös az életpontunk, ezért kapunk Red Resonator képessége miatt 2100 életpontot. Feláldozom mindhárom szörnyemet, és megidézem Obelixet! Stop there. Majd szetelek Good. még egy lapot, és lejött BZ. Szerencsére már elhasználtad a max. Probably will. Aktiválom a tuninget. Paklimból kidobok egy lapot a metőbe. There's like Robot Hedgehog, you can do the Gary combo. Megnézem Junk Synchron. Temetőből megnézem Speed Warrior. Összeszinkrozom őket. És leívom Junk Speed-et. Majd megnézek a képességével. 5 túnel. Cyber Synchron. So Cyber is the two. A két 5-ös szintű szörnyemet összeszinkrozom, és speciálisan megidézem Ultimate Talkingot. Majd szetelek egy napot, és speciálisan megidézhetem az Extra Deckemből Powerful Dragon. Powerful Dragon képességével kiválasztok 3 Epic spellcardot, amivel egyet a kezembe veszek. Mivel 3 overdone Powerful barrel, Dragon not living választottam, fossil. ezért egyet a kezembe veszek. Aktiválom Cyber Synchron képességét, tárgya szintjét megduplázom, így 8-as lesz, Powerful Dragon pedig 7-es, és speciálisan megidéztem a 2-ből Polaris. Feláldozom Tolkien, Stardust visszajött az emetőből. Cyberst és Polaris összeszinkrózom, és speciálisan megidézem Blackwing Zajót, majd összeszinkrózom Junk Synchron és Blackwing Zajót, és lejön Garden Rose Maiden. Rose képessége miatt kezembe veszek egy Black Garden, amit ki is játszott. Satellite és Rose Yazi. összeszinkrózom, és speciálisan megidézem Yazit. Black Garden miatt pedig kapsz egy token. Jaci képességét aktiválom. You gave me a token just to blow it up. A deckemből megidézhetem Maremari. Fair. A Black Garden miatt kapsz még egy token. Now you're gonna summon a bunch of Aktiválom a Black tokens. Garden képességét, berobbantom őt és a tokenedet. De temetőből speciálisan megidézhetem Blackwing Zajót. Aktiválom Meramet képességét, csinálok 2 token, és egyik token a Stardust összeszinkrozom, és speciálisan megidézhetem Lenglongot. Lenglong képességével a pakliból keresek egy Nyangzi betet, majd Mera csinál még egy token, összeszinkrozom őket, és speciálisan megnézem Axel Synchron, képességével pedig a pakliból a temetőbe dobok egy Jet Synchron. Aktiválom a Settle Arriving on the Night-ot, majd a paklim tetejére rakok egy Wish Conversion Dragont. Axel Synchron és Szajot összeszinkrozom, speciálisan megnézem a Stardust Dragont. Majd így speciálisan megnéztem a pakli tetejéről Conversion Dragon. Az ő képességgel pedig speciálisan megnéztem a paklimból Black Metal Dragon. Ögellem a sárkányokat. Ellen le kell hoznom a 3 legerősebbet. Összeszinkrozom a 3 sárkányt, és leívom Majestic Star Dragon. Black Metal Dragon képessége miatt pedig kezembe veszek egy Red Eyes Darkness Metal Dragon. Meglom képességgel kilogok egy Bowlot a temetőbe, egyes szintűvé válik, majd Rose Maiden kivonom a temetőből, és speciálisan megnézem a Stardust Dragon,
majd Denglongot és az utolsó Pocket. Összeszinkrozom, és speciálisan megnézem Formula Synchron. Now Shooting Star. Formula Synchron miatt húzhatok egy lapot, és mivel Denglong a temetőbe került, és speciálisan megnézhetek egy másik pavót. Formula Synchron és Stardust Dragon összeszinkrozom, és lejön Shooting Star Dragon. Neat. Kidobok egy lapot a temetőbe, és a temető speciálisan megnézem Jet Synchron. Jet Synchrót és Paulot összeszinkrozom, speciálisan megnézem Celestial Shaman képességgel visszahozom Szagot temetőből, majd Overdose fúriával visszahozom Stardust Dragon, összeszinkrozom őket, és leívom Shooting Phasar Dragon. Jeez. Lent van a 3 legerősebb Stardust Dragon. I think it just knows that all this just Szetelek like 3 lapot, exhaling, like, you know, smoke ez or a something. védelményre. Igazán kitettél magadért. I don't know why Majestic isn't returning the extra deck. Must be a car effect. Ez igen véző. Így nem fog minket legyőzni. Látod? Az embereim a legjobb paklit rakták össze. Tudjátok mi? Fejezzük be. Én Basic. Feláldozom a 3 szörnyedet, és megidézem rá Sphero. Az lehetetlen. Get fucked. Szörnyemet áldozom fel. Most, hogy már nem tudjátok megakadályozni, játszom a Heavy Storm, és elpusztul minden csapda. És varázsol. Ne! Játszom a kezemből And knowing Ben, it was a mirror kidobom force. a Phoenix módot, és kapok egy Monster Remote. Játszom az Ones. Visszakapok Sphere módot, és megidézem. Szetelem a Sun God Unification. És mivel van egy rá tétfelem, így aktivál. Feláldozom rá. Megkapom a támadásét életpontjaként. Visszajön Phoenix. Aktiválom a Monster Reborn. És így megidézem a pályára a BZ sárkányát. Aktiválom Ancient Chantet. Visszakapom a kezemben rá. És kijátszom a Soul Crossingot. Feláldozom 2 szörnyemet, és Bencénél Obeliszket. Micsoda, feláldozod Obeliszket? Majd Yes. megidézem rá az ő támadásukkal. 12 000 atakra. Plusz fizetek annyi életpontot, hogy nekem már csak 100 van. És az mind növeli rának a támadását. Micsoda, ez lehetetlen. Rá! Végezz ki őket! Well, this is better than the duel that they had in the original universe, which was nothing. GGWP. Akkor elveszem? I'll take that. Köszönöm az Obeliszket. And thanks for the deck. Köszönöm a paklidat. Be useful in the tournaments. Obelisk, pakli. Bence! Bézé! Mit műveltél te rohadék? Ó! Te lennél Slifer birtokosa? Pont most küldtem el a barátom Well, lelkét az árnyékba. actually a little late, Jókor but jöttél. Micsoda? Bézé! Bence! this is the reason for Tamash being late, though. Senki se győzhet le! Én vagyok a legerősebb árnyátékos! Nálam van 2 istenkártya! És ha megszerzem tőled Slifer-t, akkor Darkness nagyúr biztos engem fog választani a kiválasztottjának! Nem tudom, miről zagyvász, de megálltom Darkness-t. Párbaj! Ó, szóval veled vette fel a kapcsolatot az árvilágból. Kíváncsi leszek rá, mit lát benned. Rendben, én felrakom tétnek Slifer. És cserébe csak annyit kérek, hogy BZ és Bence lelkét hoz vissza az árvilágból. Ó, mi nemes. Cserébe akkor én is csak rád fogom használni. Ány párbaj! Bencék fontosabbak nekem, és Slifer-t amúgy sem fogom használni. Irány az ányvilág! And I'm gonna use Slifer for this duel. Hát jó, Ány párbaj! akkor párbaj! Hát jó. Akkor kezdte. Akkor kezdésnek megidézem a Sage with Ice. Kind of reminds me how Gary promised he wouldn't use Shooting Quasar Dragon Játszom against Melody of the Awakening Dragont, kidobom a kezemből a Stone. Ez azt jelenti, hogy keresitek a pakliból. the invoked guy from Hungry 7. I'm sorry, I'm blanking on names. Bemutatom a hósárkányt, ez azt jelenti, hogy leéphatom Doesn't mean I forget, but just összeszinkrozom lent lévő szörnyemmel, I'm forgetting. olyan Spirit Drag. Majd 2 lapot szetelek a varázs. I know it's Malak. Véget ér a köröm, That's enough. ezért a pakliból hívhatok egy Heap of Blue Eyes, méghozzá Stone képessége miatt. Blue Eyes Abyss Dragon a kör végén ad a kezembe egy Refine Ritual varázslapot, majd egy Refine Primal Ritual, Dragon, The Primordial Dragont. Jöhetsz.
Primal Dragon the Primordial. Ennyit Look. tudsz. Én jövök. Kijátszol Dead Grass Luke Creed-nek. Oh, Jesus Christ. Mivel nekem 5 lappal több van a papír, Well, it's only mill 5. így 5-öt kidobok. But what a 5 pair. A temetőben lévő Absurd King Blackjack miatt a paklimból 3 lapot kivertek. Megnézem. Majd sorba visszateszem. Kijátszom a True Name varázsot. Most meg kell tippelnem a paklim legfelső lapját, ami a Sun God Unification lesz. És valóban az. For the record, you're never getting that accurate with Sun God Unification. You're rather not getting that accurate with True Name, I should say. You don't know the top card of your deck unless you've planted there. És így újra visszahozom. Állj, Or you're playing aktiválom Convulsive Spade Dragon képesség. Nature. Leküldöm a temetőbe, a legszövegből lejön Azurize védelmi állásba. Aktiválom Advanced Roll. Feláldozom rá. Majd húzok a paklimból két. Contributing Raw right away? Micsoda? Azért hoztad le az istenkártyát, hogy feláldoz? Good question. Let's see what the answer is. Nem fog sokáig a temetőben lenni. Mivel It rá won't stay long in the graveyard. így rá Phoenix Mode visszatér bár. Ah, Aktiválom a képességet. Feláldozom 2000 fortot. you can't. I summoned A Aegir. temetőbe kell. Micsoda? Akkor az Azurize nem is tudjuk ezt megvédeni. Never mind. Aktiválom Savage. Visszakapom a kezembe Raptor Time-ot és Guardian Time-ot. Aktiválom Ancient Chain. És visszakapom a kezembe rá. Megidézem Reactor Slime. Csinál 2 token. Majd a 2 token és a Phoenixet feláldozom. Hogy megidézzem rá. Bad. Chen miatt idézhettem máshoz. A feláldozott szörnyek támadása. És az én életpontjaimat megkapja Ooh, támadást. one to kill. És így lesz. Az ő támadása. 10.900. Hogy mi? Egy lapot szetelem. Yeah, you. Fejezzük be itt és most. Nem értem, hogy Darkness nagyon mit látok meg benne. De én már az első körben kivégeztem téged. Rá! Üss ki! Támadj direktbe! Aktiválom a csapdalapom, Kristályavatár. Vagyis ha a támadás végezne velem, helyette lejön egy szörny, azzal a támadóponttal, ami a szörnyednek van, és őt kell megtámadnom. Állj! Aktiválom az előbb szetelt csapdalapomat. A Sun God Unification. Feláldozom rá. És így az életpontjaim az ő támadási pontjaival nőnek. Then Phoenix Moon will come back again. És Phoenix automatikusan Yep. visszajönnek. Hát jó. 2 lapot szetelem. Phoenix Moon elvesz. És a paklingból aktiválódik a Sphere Moon. Hát jó, akkor én jövök. Húzok. Majd ki is játszom a varázslapot. Define Ritual, így a kezemből a temetőbe dobom a húsárkányt, és a pakliból leívhatok egy Chaos Max Dragon. A temetőből kivonom Ancients, így visszaadja a kezembe a hósárkányomat. Majd ki is játszom a Trading, kidobom a hósárkánnyal együtt, és húzhatok 2 új lapot. Megidézem Primate. Képességével kivonom az alternatív hósárkányt, hogy megkapja a támadását 5000-re. Fel is áldozom, és leívom 10,000 Dragon, aki így megkapja a támadásnak a dupláját, 10,000 lesz, és mivel feláldoztam Primal Dragon, kijelölöm, és ebbe a körbe 2-szer támadhat. Cool. Van az elsőből Default Blue Eyes, így minden sárkány támadása 1000-rel nő, aktiválom a csapdát, Ultimate Creation of Distraction. Kijelölöm, Chaos Max Dragon, így ebbe a körbe nem hatnak le az effektjeit, nem pusztul el csatában. Tehát ha megtámadom a Sphere-t, átüti a védelmét és duplát sebez, és kivégez téged. Úgyhogy kezdhetjük is a támadást. Támadj, ha mersz. Na majd most megtanuljátok, hogy az árnyátszatosoknak miért nincs esélye ellen. Chaos Max Dragon, támad meg rá a Sphere Mode! Állj! Aktiválom Blackjack-et. A legfősőbb lapom csatolak, akkor azt kiállsz. Better be. Ez a Rainbow Light. Kidobom a time-omat, és így a rám mért sebzések hozzáadódnak az életpontjaimhoz. Rainbow Life, de akkor... Max Ah, lefejező crap. támadás. Aktiválom Yamzing Unleashed. És így, ha nálad No. meg kell, hogy támadjanak engem. Tudod mit tenni? Egy támadások növeli az én életpontjaim. Fine. Feláldozom Slime-ot, és szetelem a Paklimból No. Metal Real,
Micsoda? Mindenkinek támadnia kell? Francba. Rendben. Crystal Avatar megtámad, vagy 10,000 Dragon is megtámad kétszer. Kösz. Nagyon jól esett. 51,000 life points. Wait, actually, we're only need over. Rendben, te akartad. Oké, meg kijátszom a Magical Springet, vagyis húzhatok annyi lapot, hány felfutott varázscsapdalapon a térfelben. Ezért húzok 3-at. Viszont mivel nem csak egy van, 2-t ki kell dobnom. Ezért kidobom Wildstone, a Spirit Dragon, Wildstone miatt húzhatok egy Hósárkányt, majd chainelem a Super Rejuvenation. Vagyis aktiválom a Super Rejuvenation. Rendben a körben 5 sárkányt áldoztam fel, vagy dobtam ki a kezemből, ezért húzhatok 5 új lapot. Látom, érzed a Tire hand is restocked. Hát, ha megmenekül. Él. És Enchant képességével megkapom rá. Feláldozom a slime-omat, és visszakapom Ancient Gold Slime. Mivel Ancient Gold Slime 3 áldozatnak számít. Így a Chantemmel megidézhetem rá, akinek a támadása 3000 lesz. Fizetek, ami nekem csak 100 élet fog menni. Így rátámadása 53.900 lesz. Micsoda? Kijátszott a pot, a Fedorász. 5 lapot visszakeverek a pakli. És így, 2-t fel. Kijátszom Volcanic Rocket. És a kezembe kapok Volcanic? Blaze Baront. Huh. Ki is játszom. That's why. Na most meglátom, Okay, hogy fair. 50,000 támad. Everyone was bitching that there's no volcanic support. There's a new volcanic support. Check out this blaze cannon. Rá! Támad meg Chaos Mats Dragon! Aktiválom kell. I think that's the reason why Blaze, És megkapja his rá. God Blaze cannon got its attack changed. Koncentrálni I think körre. its name changed to TCG. És így a védelmet utálló támadás. Also, Concentrating Current had a much better name than the Japanese. Rockin' Outlet. I'm sorry, just that's just a better name. Az életfogytaidat. A Canon miatt elpusztul az összes szörny. Milyen szörnyek? A Sandgard Unification-nel feláldozom rá. You need that many life points. Well, yeah, you're right. No, 100. I shouldn't say Rá that. feláldoztam. You died to Phoenix Mold sparks. visszatért. Phoenix Mold, direktben is. A köröm végén Phoenix Mold eltűnt. És visszatér. Szfér. Mivel több mint 100 000 életponton. És rám bármikor Akkor visszasztom. He's got the perfect loop. Így lehet jobb lett. Te is. Én hiszek a paklimban. A hósárkányé meddig mindig megmentettek. Ez most se lesz másképp. You need to summon a Harakati. Jó, akkor kijátszom a Master Beat által. Signal's Így plan. a temetőből visszakapom Sage-et, Has attention aki to ki is details dobok. and realizes Feláldozom what he Master, needs to a do. pakliból pedig kérhet egy másik Blue Eyes Mountain Dragon, aki a kezembe adja a polimerizációt. Kijátszom a Monster Gate-et, vagyis feláldozom a Abyss Dragont, most addig húzok, míg szörnyet nem kapok, és azt leívhatom. Nézzük. Blue Eyes Shining Dragon. Sajnos nem tudom megidézni, mert a temetőbe. Mirror Force. Szintén nem tudom, megy a temetőbe. Useless. Mausoleum, azt is ki kell dobnom. És megvan. Maiden, megidézem. Aim with blue eyes of blue. Adtam a Master képességet. Maiden visszakeverem a pakliba. Így. Maiden képességével a temetőből visznek egy hósárkányon, majd egy másik jöhet a pakliból szintén térfelemre. And Manzum's around. Ultimate Creation Distraction visszakerülik a térfelemre. Majd a kezemből kijátszom a Burst Stream of Distraction, így elpusztítom Sphere módot. Majd kijátszom a polimerizációt, összeolvasztom a kezemben lévő hósárkányt, a térfelemben lévő másik kettővel, és megidézem a Neo Blue Eyes Ultimate Real hósárkányt. Ultimates. Most pedig aktiválom az Advanced What? vagyis feláldozom a Neo Blue Eyes Ultimate Dragon, és húzhatok két ujjat. Lehívtad a legerősebb szörnyedet és feláldoztad? De mi értelme volt? Nem ezt csináltad te is? Amit a kör elején húztam, arra szükségem volt, hogy össze a temetőbe küldtessem. Majd most megtudod. Így kijátszom a Beacon of White-ot. Ezzel visszhoztam a temetőből a Neo Blue Eyes Ultimate Dragont, és ebben a körben annyiszor támadhat, hány hósárkány van a temetőben. De itt még nincs vége. Kijátszom a Megamorphot, mivel kevesebb életpontom van, mint neked. Ezért megduplázom a támadását, majd kivonok egy Deep Blue Eyes, így még 1000-rel nő a támadása. 10,000 attack points. Szép van. De
Ez nem lesz elég. You do 30,000 damage. Bacon of Fight miatt jelenleg 8 8 times, so no more. De kijátszom a Burial Defend Dimension, hogy a kivont lapok közül az alternatív forságát és a két Deep Blue Eyes visszakeverem. 11 attacks with 10k. Majd most megtudod, miért nincs esélyed ellen. Megtámadlak! Támadás! Támadás! Berserker's soul in a sense. Támad tovább! Támad! Végezz ki! Aktiválom Slime-ot. Leívom védőben. You're only now using it? Támadásra túlé. Fel voltam készülve. Az utolsó lapom az Enemy Controller. Vagyis átáll támadó állásba. Végezz ki Neo Blue Eyes ultimate-ával! Get fucked. Akkor én nyertem. I like how the life points follow him. Lehetetlen. Még senki se tudott legyőzni. Rendben, most pedig add vissza Bencék lelkét. Muszáj lesz. Ebben állapodtunk meg. Vedd át az Isten kártyáimat. Damn straight. De hát nem is azért játszottunk. Tudom. De legyőztél. Téged illetnek. Nem vagyok méltó rá. Hát legyen. All part of the plan. Végre személyesen is találkozunk, Tamás. Darkness, te meg mit művelsz? Tudod, szükséged van egy alkotásra, hogy átlépessek az árvilágból hozzá. Ehhez kellett valaki, aki And that's you. a 3 istenkártyát, majd a kezébe vegye őket. Micsoda? Azzal, hogy megszereztem őket, csak neked segítettem. Bizony, mostantól én állítom a testedet. Ne! Tamás! Bence, Bézé. Köszönöm, hogy Tamás ilyen erős párbajozóvá tettétek. De mostantól én irányítom. Mit műveltél Tamással? Semmi. Én már nem Tamás vagyok, hanem Darkness. Búcsúzzatok el a világotoktól. Rohadék! Megállítunk! Ne nevetessetek! Induljunk, mester. Most mégis mihez kezdünk? I kind of just like the subtlety. Don't forget to write your review of the movie and get ready for movie 2 in 2023. I kind of prefer the original ending where it just the freaking Akkor párbaj. blue hand and that's it. Oh yeah. Akkor párbaj. Well, that's our remake of the first 3 episodes. Quite the experience, eh? A nostalgic throwback down memory lane. It's kind of cool to see remade. You could argue how good it was, just due to the fact that they had all the new cars and swimming methods and stuff. He's a VTuber? And that's probably his real name, and I misread. And párbaj. Yeah, Shmirko. Thank you again to Kazuki for creating Yu-Gi-Oh! Yeah. The Shadow Tournament remake in 2023. Time Shooter's 2012 10-year anniversary. Yeah. Well, I'll get to my review when I get to it. I need to fucking sleep and think about this tonight. Later.